A gyerekeket több mint 10 civil és sportszervezet, valamint helyi intézmény várta kreatív játékos foglalkozásokkal. Itt a zentai babamamába lerajzoltuk az anyukánkat. Mennyire tetszett ez a feladat? Hát nagyon. És mi az, amit még szívesen kipróbálnátok? Melyik sátorhoz mennétek oda? Hát én szeretnék még menni a Tisza Virág klubhoz, a Kajak klubhoz, meg szeretnék még, hát megtetszett Tamara valamelyik foglalkozása, nem emlékszem, mi volt a neve. Törtem a diót, meg főztünk, meg csináltam halacskát. Mi az, amit szeretnél még kipróbálni? Dovaglást, meg az evezőst, az evezést. A gyerekeknek lehetőségük van az állomásunkon kekszeket díszíteni, cukormázzal, illetve szórócukorral tudják ezt kiszórni, és akkor végezetül megehetik a kekszet, illetve megkapják a kis pecsétet a pecsétgyűjtőjükbe, és mehetnek a következő állomásra. A tavalyi utolsó Mosolytenger Fesztivált követően a zentai önkormányzat Zenta Község idegenforgalmi szervezetét bízta meg azzal a feladattal, hogy a városnapi rendezvények keretében szervezzenek egy gyermekfesztivált. Szakítottunk azzal a hagyománnyal, ami a Mosolytengert jellemezte, hogy akkor játszhatnak a gyerekek. Mi úgy gondoljuk, hogy maga a játék öröméért játszanak, de azért annyi csavar van benne, hogy egy pontgyűjtő füzettel tudják végigjárni ezeket az állomásokat a gyerekek, és hogyha összegyűjtötték az összes pecsétet, illetve ezeket a feladatokat ellátták, amit a partnereink előláttak. A szervezők emellett bűvészprodukcióval, kerekítő foglalkozással, népi játszótérrel, valamint magyar és szerb nyelvű zenekarokkal is kedveskedtek a gyerekeknek.